Bence, ez mire volt jó? Most miért kell párbajoznunk? Tamás, le kell, hogy győzzelek, hogy bebizonyítsam magamnak, hogy méltó vagyok erre a versenyre. Bence, nem kell mindig győzni. Elég az, hogy csak gyakorlunk. Nem minden a győzelemről szól. Nem. Itt csak egy opció van, a győzelem. Nem fogsz győzni. De én sem fogok veszíteni, majd meglátod. De, ahhoz, hogy én győzzek, neked ki kell kapnod. Párbaj! Párbaj! Kezdjed csak te. Én meg a következő körben megmutatom, milyen az a link idézés. Jó. Akkor kezdem én. Rendben, kezdésnek kijátszom a Cards of Constance, kidobom Farancot és húzok 2 lapot. Vagyis húzhatok 2 lapot. Majd megidézem normálba Dragonite Druxot. Képességével társul hozzá Falanc a temetőből, Falanc képessége viszont lejön speciálisan a tér felett. Ja, ezt a taktikát ismerem. Most szinkroidézni fogsz. Nem, Bence, ne vagy azt itt. Nem szinkroidézek. Tudod, harcoltam egy Lehel nevű párbajozóval, és pár dolgot tanultam. Link idézek, felhasználom őket link materiálként. És így link idézem Dragonite Knight Romon képességével, még a bakrimból a kezembe kapok egy Dragon Revive. Mi? Neked is vannak link szörnyeid? Majd aktiválom is a mezőlapomat, Dragon Revive. Majd aktiválom Dragon Revive képességet. A kezemből kidobom a Whitestone of Legendát a temetőbe, így a bakrimból kidobok egy Eclipse Lion a temetőbe, Eclipse Lion kidobom egy Darkness Metal Dragon a bakrimból, plusz, és így kapok egy hósárkányt a kezembe. Majd kijátszom a Tradint, így kidobom a hósárkányt és húzok 2 új lapot. Akkor kezdjük. Kidobom Eclipse Lion a temetőből, így lejön Kollár. Mivel kimondtam a temetőből, én visszakapom Darkness Metal Dragon a kezembe. Kidobom a Kollár Serpentet, lehívom Darkness Metal Dragon, képességével a temetőből visszajön Whitestone. 2-t használom Nick Materiálként, így lejövök még egy robódus, Whitestone miatt kapok egy hósárkányt a kezembe. De még nincs vége a link idézésnek. Most ezt a 2 link materiált felhasználom, és lejövök Darkness Metal Dragon, The Dark Steel Dragon. De még nem végeztem. Kijátszom a varázslapomat, One for One. A One for One-nak kidobom a Whitestone of Ancients, lehívom minden Whitestone Wood a bakrimból. Ezután használom Darkness Metal képességét, és a kibont Eclipse Lion, visszahozom a kibont lapot közül. Szetelek egy lapot, hogy a köröm végén az Ancients miatt a bakrimból lejön a harmadik hósárkány a térfelet. Mutatja, hogy tudtam. Akkor éljön! Kijátszom a Heraldic Seal of Convocation, és ugye kezembe veszem a pakliból Death Knight-ot. Kijátszom a Death Knight-ról, kidobom a kezemből Malicious, és húzok 2 lapot. Látom, te sem mondtál még a Destiny hírókról. Mivel neked van szörnyed a pályán, nekem pedig nincs, így megidézem speciálisan Death Knight-ot. A kezemből kidobom Galaxy Eyes Photon Dragont a temetőbe, így a kezemből megidézem Galaxy Soldier. Galaxy Soldier képességét használva pedig kapok még egy Photon Dragont a paklimból. Kijátszom a Tradint, kidobom Galaxy Eyes Photon Dragont, majd húzok 2 lapot. Aktiválom a Monster Gate-et, így beáldozom Death Knight-ot, és a paklim tetejére húzok egy lapot szörny, megidéztem. Ez egy Cloud Dragon, amit megidézem, és mivel feláldoztam Death Knight-ot, ezért a Heraldic Seal of the Sun Dragon Overlordot a paklimból megidéztem. Majd feláldozom Cloud Dragon, és így a temetőből visszahozhatom Photon Dragon. Kivonom Malicious-t, és így megidézek egyet a pakliból védekező állásba. És most a 4 szörnyemet link materiálként felhasználom, és link idézem Szájúját, a Skuldredet! Majd használom Szájúja képességét. Húzok 4 lapot, és az egész kezemből 3-at visszakeverek a pakli aljára. Kijátszom a Galaxy Zero-t, visszajön Galaxy pályára, majd kijátszom Galaxy Expedition, Galaxy Brave is lejön a pályára a pakliból, majd overlayezem őket, és így lejön Galaxy Cyber Dragon. Letacsolok róla egy materiált, és így átveszem az irányítást a hósárkányos felett. Hósárkányok? De hát nem is tud tőle támadni. Kijátszom a Cyber-t, felállom a hósárkányodat, húzhatok 2 lapot. De még nincs vége. Cyber Dragonra overlayezem Galaxy Eyes Full Armor Photon Dragon. Használom a képességét, letacsolok egy materiált, és elpusztítom a Darkness Metal Dragonodat. Állj! Nem hagyom, hogy elpusztítsd. Aktiválom a legfőbb a Dimensional Guardian, vagyis Darkness Metal nem pusztult el csata vagy effektek által. Szép mentés, de emiatt most nagyon sok életpontot fogsz veszíteni. Nem baj. Nem hagyhatom, hogy Darkness Metal elpusztuljon. De még nem ez a legerősebb Galaxy szörnyem. Full Armor Dragonra overlayezem Number 9 Dark Master Dragon. Aktiválom Dark Master képességét, kidobom a paklimból Labradori Dragon, Red Eyes Darkness Metal Dragon és a másik Photon Dragon, így neked 3 szörnyet ki kell vonnod a paklimból.
Aktiválom Darkmatter másik képességét. Leveszek róla még egy materiált, így ebben a körben kétszer támadhat, és kap plusz 300-at Száriumért. És még nem végeztem. Van egy szörnyem, amit már nagyon régen nem láttál. Szári másik képessége miatt megidézem speciálisan a kezemből Rebons, vagy kivonom a másik Palisőt, és a harmadikat megidézem a pályára. Üdvözöld újra! Tetragonás minden! Remélem észrevetted, hogy normál idézésem még nem volt. Tehát normálban megidézem Dircid-hívást, hozzá képességével a másikat, és ugye két Funerreal és Red Dragonás minden megidézem a legerősebb szörnyet. Red Nova Dragon! Red Nova minden Funerreal kap 500 támadó pontra a temetőmben, plusz Szári képessége miatt 300-at, így a támadása 5800. Hála neked, Darkness Metal Dragon nem pusztul a technikába, így 3-szor fogom megtámadni. Red Nova, támad meg Darkness Metal! Number 90, támad meg! Kétszer! Szép volt, Bence. De még nincs vége. Az MTS-be kijátszom a Super Rejuvenation. Vagyis minden sárkánynyira, amit kidobtam vagy feláldoztam, húzhatok egy lapot. Tehát húzok 4-et. Jöhet. Akkor én jövök. Húzok. Kijátszom a tradint, kidobom a hossárkányomat, és húzok 2 új lapot. Ezért mentettem meg Darkness Metal. Képességével visszahozom Luxus temetőt. Overrated-en, a Blitzfire-nel, és lejön Daigus Fire-nel. De Blitzfire kiment a temetőbe, ezért Chaos Dragon kivonom a pakliból. Ezután Daigus Fire képességével 3 szörnyeket kikeverek a temetőből a pakliba, és így húzhatok egy lapot. És ki is játszom a húzott lapot. Dragon Smearról. Remélem készen állt, Bence. Kivonok 3 hossárkányt a temetőből, és ide hívom. Blue Eyes Ultimate Dragon! A régi? Nem is a Neo Blue Eyes hívod le? Idővel megtudod. Neo Blue Eyes valóban erősebb, de ő rá nagyobb szüksége van. Feláldozom Maiden with Ice of Blue, Daigus Flamerál, és így megidézem az új horsárkányomat. Blue Eyes Solid Dragon! És használom is Solid Dragon képességét. Negálja Red Nova képességét, vagyis 2000-re csökken a támadása. Csatadnak hála, Darkness Metal nem tudja csodálni. Blue Eyes Ultimate Dragon, ide Number 10. Majd a köröm végén az utolsó lapomat teszem. Jöhetsz! Én jövök. Húzok. Megidézem normálba esetet, majd fel is áldozom, megidézem speciálisan színűt. Feláldoztam laboratóriumban, bejött a temetőmből a pályára. A 2 szörnyemet szinkronidézem, és megidézem Ultimate Tolkien! Majd használom a képességét, az extra megidézek még egy Red Dragon átsvitet. A kezemből használom szinkrorezonátor képességét, és megidézem a pályára. Szinkronezonátort és Red Dragon átsvitet szinkronozom, és megidézem Hot Red Dragon Abyss. Hot Red Dragon átsvit Abyss képességével megállom a Dimensional Guardianokat. És már el tudok pusztítani az elhelyzetet. Szetelek egy lapot. Red Dragon, üsd a Darkness Metal Dragon! Solid Dragon, üsd a Solid Dragon! Állj! Aktívan lefolyom a kamat! Shift! A támadását még a Blue Eyes Ultimate Dragon! Ez Blue Eyes Ultimate Dragon! Ez szép mentés volt. Jöhetsz. Bence, élvezem ezt a párbajt, remélem te is. Húzok. Aktiválom Magical Blend, vagyis elküldöm a negált csapdalapomat, vagyis húzhatok 2 lapot. A temetőmből kivonom Darkness Metalt, mint Dark szörnyet, és Equifire, mint Light szörnyet, és lehívom Light Pulsázat. Mivel kivontam Equifire, így a kivont Chaos Dragonot a kezembe kapok. Blue Eyes Ultimate Dragon, Isten Equifire. Solid Dragon, Isten Sapoli. Light Pulsar Dragon, támadj direktbe. Állj! Call of the House! Dörlöm a támadást. Akkor szetelem az egyik lapomat. És jöhetsz. Én jövök. Húzok. Ideje lesz befejezni. A legerősebb szörny. Aktiválom Red Darkness Metal Dragon képességét, és visszajöttem a Red Nova Dragon! Ez a támadás végezni fog veled. Red Nova Dragon, üsd ki Blue Eyes-t! Látod, Bence? Megint csak támadsz, mert nyerni akarsz. De elfelejtetted, mitől kapták ki legutoljára? Honest! Visszamegy a támadás. Ne! Már megint Honest! A francba túl türelmetlen voltam. Rendben. Egy napot szetelek, Red Darkness pedig befordítom védelmi állásba, mert még nem támadott. Te jössz. Látod, Bence, óvatlan voltál. Fejezzük be. Húzok. Aktiválom a Pot of Desire. És a pakin tetejéről 10 lapot kivonok,
és készhúzhatok 2 ujjat. De még nem fejeztem be a húzást. Kijátszom a trédint, kidobom Chaos Max Dragont, és húzok még 2 lapot. Majd kijátszom a Pot of Everrise. Pot of Everrise. Vagyis 5 lapot visszakeverek a temetőmből a paklimba, és húzok még 2. Utána kijátszom az Advanced Roll, feláldozom Solid Dragon, és húzok még 2 lapot. Majd aktiválom a polymerizációt. Összeolvasztom kezemben lévő Blackluster Soldier Blue Eyes Ultimate Dragonnal, és így megidézem a legerősebb szörnyemet, Dragon Master Knight! Most már értem, ezért nem a Neo Blue Eyes működnek. Üzletek átlátom. Dragon Master Knight! Támad direktbe Bencék! Állj, forrad be hangzik, visszajön a Galaxy Blade-et. Galaxy Blade megkapja Dark Matter támadását, vagyis 4000-et. Nem baj, támadj! Állj, aktiválom kezemből a Galaxy Tyranno képességét, megidézem a pályára, majd overlézem őket, és megidézem number 62 Galaxy Prime Photon Dragon! Visszavonom a támadást. Szép mentés volt, Bence, de most szetelek. 3 varázs csapdalapot. És te jössz. Én jövök. Legyen ez a kör az, amikor befejezzük a játékot. Aktiválom Beginning of the End-et. Ha 7 vagy több Dark Soul van a temetőbe, 5-öt kivonok belőle, és húzok 3 lapot. Aktiválom a Stamping Distraction. A jobb oldali setupodat elpusztítom. Akkor csinálom is. Snowman Effect. Vagyis Lightpulsar Dragon megkapja a Dragon Master Knight támadását. Mikor nem támadhat ebből a helyzetből. Hiába csináltad. 500 életpontot akkor is vesztesz. Tudom, de legalább nem tudod megtámadni Lightpulsar Dragon. Akkor kezdődhet a végső támadás. Itt nem veszíthetek. Number 62. Támad meg Dragon Master Knight-ot. És aktiválom a varázslapomat, Constantine Surrender, vagyis megkapja a szörnyem a védekező pontjait támadóként, vagyis 7000 lesznek. Én meg csinálom a Soul Strike-ot. Vagyis, mivel az életpontom 4000-nél kevesebb, ezért Dragon Master Knight kap 4000 plusz 250 támadó pontot, így már 9250. Számítottam, hogy meg fogod növelni a szörnyet támadó pontját. Készültem is rá. Offerings for the Doom. Elpusztul a szörnyet. Ez is jelölgettem Bence, de elpusztul Dragon Master Knight, aktiválom utolsó lapot, Loop of Destruction, vagyis elpusztul Number 62, és mindketten szerződünk 500-at. Szóval ez volt a terved? Hogy dönted erre hoz ki a meccset? Igen. Látod, ezt akartam bebizonyítani. Egyikünk se nyert, mégis jó meccs volt. És már készen állsz a versenyre. Nagyon jó paklid van. Kösz szépen. Menjünk vissza a való világba. Párbaj! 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 Támadj! Master Blader! Ülj le Skyline! Vagyis muszhatok 2 lapot. Jól beszéljetek minket, és bejön a Galaxiás Cyclone Dragon! Valami képessége viszont teljesen speciálisan térben. Ja, ezt a taktikát ismerem. Most szinkronidézni fogok. Link idézek. Felhasználom őket link materiálként. Mi? Így link idézek, Dragon Knight, Romot. Felhasználom, Zégo, Darkness Metal Dragon. És mit idézem? Szállítás! Fullredet!